Graf Edina Nikoletta, majd Jármi Vince. Az előbb látott Markó Sándornál egy jó pályát láttunk, egy jól átgondolt, jól kivitelezett lovagást, jó elugrási pontokkal, jó tempóval, viszont nagyon-nagyon zavaró volt az, hogy köznyelven szóval gatyászára lovagolt, és emiatt nagyon hátul kellett, hogy legyen a válla, borzasztó a hosszú szára fölemelte a kezét, ami nagyon-nagyon elrontotta az összképet és a látványt, ezért 7,5 stílus pontot kapott most.